Особита ми е част да вас у име Орденского одбора за обележавање 220. Годиште Хоркоша и Бербанских свечености искрено поздравим и да вам зажелим пријатно вече уз наш кухни програм. Морамо одати признање организаторима ове прославе, пре свега местној заедници Хоркоша, Кутно просвотно друштво Братство Хоркош, Општо заедници културе Канјижа, те Радничком университету Канјижа. Ostali bismo sebični i neskromni, ako s ovom prilikom ne bismo zahvalili na materijalnoj pomoći koju su nam pružili u vidu sponzorstva Industrija paprike Horgoš, Hladnjača Iglo, Poljoprivredno dobro Bačka, Podzemski vodovodi, Kooperacija, Lovačko društvo, Agroš Horgoš, to jest iz Tis Horgoša, te Agro Universal Banka Kanjiža, Štamparija Grafos Kanjiža, Univerzal Kanjiža, Agro Univerzal Kanjiža, privatna gorska radnja Piroška Kanjiža, Industrija fabrike Alevanovi Knjezovac i korporsko preduzeće Bajte Ilonke iz Horgoša. Vjerujem da nije potrebno, ali moram da iskažem posebnu zahvalnost učesnicima današnjeg programa, Kulturno prostornom društvu Bratstvo Masnoš, Kulturnom društvu Milan Ajvazi i Srpskog Krstura, Kulturnom prostornom društvu Zlatno Klasje i Dolina i našim dragim gostima iz susjedne Republike Mađarske, odnosno iz Mera, Morahaloma i Mestegnera. Ja sam čvrsto uveren da ćete to učiniti vi svojim aplauzom nagrađujući njihov uspjeh u negovanju narodnog melosa i folklora. Namjerno nisam spomenuo Kulturno prostornom društvu Bratstvo Horgoš, jer su oni domaćini ovog susreta i programa, što svakako njima pripada i posebno priznanje. Ne nameram ovde da govorim o značaju ove proslave 200. dana Horgoša, jer verujem da ćemo kroz igru i pesmu u večerašnjem programu dočarati istoriju našeg Horgoša, te mu u to ime želim prijatno večer. Kedves polgártársak, nagy megtiszteltetés számomra, hogy e jubileumi születi napok alkalmával szervezetbizottság nevében köszönhetem Önöket. És egyben kellemes estét kívánok a művelődési program megrendezéséhez. Feltétlenül meg kell emlékeznem arról, a helyi közösség és a köszönetet kell mondanunk a jubileum ünnep szervezőinek, a helyi közösségnek, a Testvériség Művelődési Egyesületnek, a Kanizsai Munkás Egyetemnek, a Községi Közművelődési Közösségnek, akik fáradtságot nem ismerve tevékenykedtek, hogy a mai ünnepünk minél sikeresebb legyen. Külön ki kell emelnünk azokat a munkaszervezeteket és egyéneknek neveit, akik anyagi támogatásban részesítették szervezőbizottságunkat, ezek a Horgosi Vitamin Paprika Feldolgozóüzem, az Igló Hűtőház, a Bácskai Mezőgazdasági Birtok, a Tiszamenti Vízművek, a Kooperáció, a Vadász Egyesület, az Agro Horgos és Bajtai Ilonka Horgosra. Kanizsáról az Agro Universal Bank, az Agro Universal, az Universal Kereskedelmi Vállalat, a Grafos Nyomdaipar és a Piroska Vendéglő, valamint Nyézsévácról az Aléva Paprika Feldolgozó Üzem. Természetesen megköszönjük a műsorban résztvevő Művelődési Egyesületnek és tagjainak a fáradtságát annak érdekében, hogy minél méltóban ünnepeljük felünk fennállásának 220 éves jubileumát, ezek az egyesületek a következők. A Martonosi Testvériség Művelődési Egyesület, a Bács-Keresztúri Művelődési Egyesület, Milán Ajvaz Művelődési Egyesület, a Völgyesi Aranykalász Művelődési Egyesület, a Testvériség Egység Művelődési Egyesület, a magyarországi kedves vendégeink, akik Mórahalomról és Tesztegyőről jöttek. A jubileum jelentőségéről nem kívánok szólni, mert erről beszél majd a műsorban fellépő táncok és dalok is. Már ez meg maga elénk varázsolja történelmünk múltját. Mindannyiuknak szeretettel sok jó szórakozást kívánok!
születi napok, születi párok nem volt így felelőnek. Főleg nem itt orvosom, ahol homokidéki nőrösei, szülői ilyenkor összevagyják be a munkának különbségét. Annak a munkának, amely a párosságoknak is nevő paraszti munkásség eredményi feletőnek. A születi nagyságnak orvosok nagyon az idősebb korosztály emlékezik még, amikor a fiatalok, a mögöttük piac a szemekkel és a gyarmány kísérletében mentek ezekre a valóságokra. Ez a hagyomány jelenleg nem olyan formán ül, de a maga nemében megvan ennek is a varázsa, mert a dalok, táncok, melyeket most a felvétel önöket énekelnek a dolognak, az elmúlt időszak hagyományát mutatják fel, és ezzel is emléket állítunk eleinknek, az elejétől átszármazott és megtudósított daloknak és táncoknak. A mai ünnepségnek felépő ez a tudatot érkeztek felvészülni, és felépésükkel megadta a napnak és hagyománynak az a tisztelete, amelyet dédapáink, tükapáink tudósítottak meg ezt a hétre. Bölgyei és uraim, kedves elég. Most pedig az önök engedélyével, azt önök, a magam, valamint a szerkezőtökség nevében szervezettel köszöntöm a műsorban résztvevő társaságokat, énekeseket, zenekarokat, akik nagy szeretettel és odaadással készültek erre a napra, hogy felelőmentesség, az önök gondolatai és azokat a hagyományokat, amelyeket egyesek önök között is szívesen emlékeznek. A műsorban felelők következőtesek. Majd is testvérési különbségesek, a Bölgyesi Talántalász Idősek Egyesület, a Bárcseresztúri Dinámájász művelősítésre, Magyarországon a Morabban művelősítház énekra, valamint a messzügyi művelősítésre táncra, és a helyben testvérési művelősítésre táncsokra. Közel 200 részvevő van, lép majd az előtt a műsorban. Kellemes szórakozást kívánok mindenkinek! Bármelyikosztok bennem, a Margos testvérési művelősítésre feltért, hogy hívjam a színpadra Radics Iván, a helyközösség végrehajtatásának elnökét, bejátsszák egy ajándékot a Horgosi Jubileum alkalmából a 220 éves jubileumon. Kérem Radics Iván!
Egyesület kórusa, táncszara, a koreográfus, klasszikus a táncszak az ügyet a Kósa Martól. A Egyesület 46 tagdal van. 1989-ben alakult, Bölkesnek 650 lakosa van, és mondhatnánk azt, hogy ilyesen 10%-a tagja az Egyesületnek. A fő célja a hagyományápolás, megnyitunk körülbelül 7 hónapja a tájház, szombaton és vasárnap tartjuk a fél időpontban, vagy esetleg arra betegyük nekünk meg. Szerintem thank you.
szinten a beszélgetés dalaival. Meg kell említenem egy ilyen fontos kérdést. Ne lehetnének ezeket, hogy a zenekar ilyenkor első felépése. És mindjárt azzal viselkedhetnek az első felépésen szintetődések fel, itt valósak. Egyébként 1954-ben alakult meg a Gyűlőstáz kerületben Zégesre. A Murahalomnak 5600 lakosa van, és még egy szép szám, 1200 tagja van a Gyűlőstáz esetnek, belejött a gyerekek, felnőttek, ügyesek, ügyesek, ügyesek. Thank you.
Megesztősen én megreszel, hogy gyankázni kellene. Annélkül oh, el vagy a tényleg. Azon nem újjon. Azon nem újjon. Majd mindjárt tudom. Köszönöm, hogy a fehér matyú leszállott, két szangyával
egy olyan táncunk volt be, amiről jelen pillanatban még nem mondhatjuk, hogy hagyomány. De az utódaink számára lehet, hogy hagyomány.